remélem, hogy most már ezután örökös tagja leszel a Zsibai Néptánctábornak. Az jutott eszembe, amikor itt álltam, hogy mivel táncosként nagyon-nagyon sokszor járok kelek az országban, a világban, nagyon sokszor fordult elő velem az, hogy valahol valamilyen helyen töltöttem a születésnapomat, nem otthon a szeretteim körében, és azt hiszem, hogy akárhogy számolom, ez a szeretteim köreim kívül legtöbbször itt volt Szilágy Csöve. És engem ez soha nem zavar egy csöppet se, sőt boldogsággal tölt el, hogy ilyen emberek között, ilyen gyerekek között, ilyen felnőttek és ilyen közegben lehetek. Múltkor valakivel beszélgettem, személyes élményt hagyosszak meg veletek, és megkérdezte tőlem, hogy hát sok táncanyaggal tanulok, sok táncanyaggal foglalkozok, meg tanítok, és azt mondta nekem, hogy miért pont Szilágyság. És azt mondta, hogy azért, mert én amikor ide először kijöttem, akkor én annyi szeretetet és boldogságot láttam és kaptam ezektől az emberektől, amint hogyha életem végig járok ide vissza tanítani a gyerekeknek, vagy bármit visszaadni, akkor sem fogom tudni viszonozni. Úgyhogy köszönöm szépen. Köszönjük! László Férni! Mulási! Én azt mondom, hogy